mindenkinek, sziasztok, srácok, én Dani vagyok, és íme itt a következő videónk, ami most egy nagyon-nagyon különleges adás lesz, ugyanis Line is itt tart velem. Szia, Line! Hello! Igen, Line egyszer már volt egy régebbi videón benne, sőt, talán kettőbe is, vagy csak egybe? Egybe. Egy videómban voltál, ahol trollkodtunk, és ezt a videót már több mint 160 ezeren látták. Line, mi a véleményed róla, hogy ennyire tetszel az embereknek? Hát, köszönöm szépen nekik. És igen. Nézzék meg újra, ha esetleg már látták, és lájkoljátok szanaszét ezt a videót is. Yeah! Nem bírlak megütni. Ez igen? Hiba? Vedd el magadtól, nem tudom, hogyha vannak ilyen jogaid. Na, srácok, elég érdekes dolgokba ütköztünk, ugyanis pillanatnyilag meghívott minket egy tehén a, nem tudom, egy ilyen beszélgetésre, és igazából nagyjából annyi történt, hogy nagyjából így ennyi. Meghívott minket, hogy beszélgetni akar velünk, Line. Izgatott vagy? Hát, nem tudom, hogy egy tehéntől mit reméljünk. Hát, nem tudom, gondolom, hogy semmi jót. Na, de mindegy. Figyelj, reméljük, hogy jó lesz, reméljük, hogy nem fog baj történni, de csak nem fog baj történni, de ezért a biztonság kedvéért hoztunk munkra egy gyémánt szettet, ez a legfontosabb, és még, amit tudni kell, ami nem más, hogy ha akartok PC-zős terméket venni, akkor azt hol tudják megtalálni, Line? A Trollshopban. A leírás legfelső sorában, ott vannak a termékeim, aki akar PGT-nedés terméket venni. És hogyha tetszik a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, nyomjatok meg a csengőt, és dobjatok egy lájkot még egyszer. Sőt, nyomjatok meg háromszor a like gombot, és akkor egy like, aztán nem like, aztán megint like, haha. Na, jó van, lány, gyere, menjünk már, hogy és akkor a világ legszerencsésebb napotok lesz. Világ legszerencsésebb napotok lesz, az nem szokta, nem rossz. Na, gyere, Line! Amúgy illetve nyugodtan, hogy akartok-e még Line-nal a videókat, majd ha nagyon akartok, akkor lehetséges, hogy szó lehet róla, meg ilyesmi. Na! Na. Viszont akkor... Azt te is látod? Úristen! Azok ott mik? Hát ott... nem tudom, valami tehén lények szerintem. Azok ott nagyon-nagyon furcsák. Jó, mindegy. Nem nagyon merek bemenni oda. Hát én bemerek menni, rá nagyon remélem, de okosan kéne, várjál, hogy lehet bejutni. Ide be kéne gondolom ugrálni. Oké, királyság. Na várjatok, bezárom a Facebookot, mert olyan idegesítő, hogy itt írkálnak, jó. Na, szóval itt a tehén, akivel beszélnünk kéne, gondolom. Nagyon-nagyon sok tehén van itt amúgy, ilyen tehén rabszolga, vagy nem hát, tudom mik ezek. Nem tudom én sem, de elég érébb. Hoppá. Mú. Hello, kedves Mú. Mi a neved? Sziasztok. Hoppá, szia. Beszéli a nyelvünket. Hello, jó napot, Mú. Hogyan hívhatunk téged? Vagy mi a te pontos neved? Rezső a nevem. Oké, akkor legyen Rezső Dezső. Elég érdekes név. Na mindegy. Jó van. Jó napot, Rezső. Akkor miről szeretnél velünk beszélni? Mert igazából meghívtál minket. Nem tudom, mi pontosan a terved, meg így ilyenek. Amúgy, Line, te engem megbírsz ütni? Nem. Csináld már meg, hogy meg tudjál ütni. Tudtok titkot tartani? Persze. Ja, tudunk titkot tartani, persze. Legalábbis én tudok titkot tartani, hogyha nagyon muszáj. Szerintem. Ja. Gonosz dologba sántik el, szerinted te is. Tudsz titkot tartani, Line? Persze. Jó van, hát akkor elvileg Line is tud titkot tartani, legalábbis nagyon reméljük. Miért amúgy miről lenne szó, hogy ennyire nagy titoktartás meg ilyenek? Várjátok, egy kicsit feljebb veszem a hangomat, mert... Jaj, ez így már nagyon hangos. Jó, így jó lesz. Na, szóval az emberek a területünket 80%-kal csökkentették. Ojjaj. Ojjaj, szóval... Aha, tehát ők nem kedvelik az embereket. De hát mi is emberek vagyunk, akkor miért hívtál meg minket? Vagyis hát igazából engem, én meghívtam magammal Line-t, mert nem akartam egyedül jönni. Mert hogy jaj, hotel, jaj, Meki, jaj, minden. Aha, értem. Ez mit akar jelenteni? Van egy olyan érzésem, hogy bosszút akar állni, vagy nagyobb területet akar, vagy nem tudom. Szerintem. De remélem nem rajtunk akarja levezetni ezt a bosszút. Nem hiszem, és egy expedíciót indítok ellenük. Wow. Aha, szóval meg akarja ölni az embereket, vagy el akarja foglalni, vagy nem tudom. Hát Line, nem tudom, te erről mit gondolsz? Nem tudom, bezártuk az ajtót? Jöttök, elpusztítjuk az egész földet. Hát...
Tehén! Mi is itt élünk. Igen, mi is itt élünk, és mi... Szóval igen, nem akarunk jönni. Figyelj már, mi gyertek. Viszont jövünk, de nem segítünk az emberek ellen. És hogy az embereket akarod elpusztítani, ha nem jössz, halál. Ojjaj. Jó, figyeljetek, srácok, szerintetek ennyit elnete mi lebírunk győzni? Szerinted, Line? Szerintem sima. Hát nagyon sokan vannak. Kiképzés jöhet? Kiképzés? Milyen kiképzés? Ilyen is létezik? Ilyet nem kértünk. Nem lehetne inkább annyit, hogy te megmaradsz ezen a területen? Mit tudom, egy kicsit kibővítsük itt a karámodat, meg ilyenek. De nem kell izélni, nem kell bántani. Hogyan kell tejet vizsugárként, mi a vizsugárként használni? Nem tudom, fogalmam sincsen, nem is érdekel, jó? Tehén, megbírom ütni, de jó. Hagyjál békén minket, jó? Hagyd abba a elfoglalást, meg ilyeneket, és szépen maradjatok itt. Tökéletes hely nektek, és szerintem felejtsük el az egészet, és akkor nem. Biztos, haha. Hogyha elfogadod, akkor nem ölünk meg téged, ugye, Line? Hát, nagyon nagyot kapnál, tesó. Igen, jó vicc, hát jó, rendben, te akartad, akkor én felem PvP-szetünk nagyon sokat, de hát, jaj, szevet egy gyémántszettet. Remélem, ők nem fognak ránk támadni. Nyugalom. Hát én is remélem, hogy nem akarnak ránk támadni, mert ezek írtó sokan vannak. Úgy és az a baj, ezek, hogy minket ezek... néznek. Aha, és ütnek is, nézd, szóval nem. Jaj, ezek próbálnak engem izélni. Figyelj már! Hát. Én megölöm őket, vagy nem tudom, mit csinálják velük. Nem már, ez kiüti a karámot. Hallod? Ez kiüti a karámot. Jaj, ezek kijönnek. Jaj, jó van, mindegy, hát PvP. Nekem aztán így is jó. Úristen. Amúgy nagyon ilyen izé. Nagyon ilyen zombis hangjuk van. Ja, nekem is úgy tűnik, szerintem ezek valami nagyon furcsa tápa lehetetve őket. Nem tudom, ilyen... furcsán is néznek ki. Ilyen tehén zombik, vagy nem tudom, hogy mondjam ezt. Kúra macsám, nagyon izé. Na jó van, amúgy ezeket eléggé könnyedén megöltük. Na mi az, ennyi volt? Ezek szeroidós tehenek, az komoly. És az mit akar, honnan szedtél ilyen szeroidós teheneket? Hát biztos, hogy nem legálisan, de itt amúgy még több van! Ezek lőnek Isten, is! Ezek valami másik tehenek! Ezek már ilyen csontvázas tehenek, vagy nem tudom. Úristen! Nem is a hangjuk. Ez az, ezek csontvász tehenek, na jó, kiégek. Muhaha, ugye várj ott, hogy mi állunk, mondjuk nem tudom, hogy mi állunk a nyerése. Uralom, ez egy megőrült ez a tehén. Jaj. Na jó, Line. Már sokkal többet is sebeznek. Hát ez az, jó, nem érdekel, Line, öljük meg őket. Meg kell őket ölni, muszáj lesz. Hú, de utálom ezt, és nézzek, ott áll a tehén, azt izé esélyetek sincs. Hát nem azért mondom, de ideig még mindig mi állunk jobban, szerintem, vagy nem? Hát igen, ez tehén még nagyon meg fogod bánni. Írtó sokan vannak, Line! Egy csirkés tehén! Hallod, egy csirkés tehén! Jó, nagyon-nagyon fáj az ujjam, azt a... na jó, őjük még őket, gyerünk. Nagyon-nagyon fáj az ujjam. Jó, oké. Okay. Világ! Menjen, kiengedett itt mindenkit, ezt figyeld, ha menjen ne, úristen, menjen vannak! Úristen! Ezek nagyon sokan vannak, Line! Ez nagyon menő nézem úgy ki. Na jó van. Nekem is tetszik, de azért kéne egy kis hát annyian van. Mindjárt jövök, várjál, itt még vannak páram. Jó, gyerünk. Az a gond, hogy kettő ütés egy tehén, nem egy. Én azt tudom, hogy egy ütés lesz, de nem. Aj, na jó van. Segítek, Line, legalábbis megpróbálok. Most rám is jönnek páran. Azt a... Istenem, ezek több ezren lehetnek. Írtó sok tehén hát, van. Hát, vagy tízezren inkább. Hát, ez az. Ó, Istenem, ez nagyon-nagyon sok idő lesz, amíg mindent megöljük, de megpróbáljuk. Ezeket megöljük, tehén fogja megbánni. Hát ez az, de amúgy srácok, hogyha nekünk szurkoltok, akkor nyugodtan jelezzétek egy lájkkal, de hogyha nem, akkor nyugodtan diszlájkolhattok. Legalábbis hát én nagyon remélem, hogy nekünk szurkoltok, és nem annak, hogy a tehenek elpusztítsák a földet. Szerintem azért mindenkinek jobb az, hogyha nem a tehenek fogják uralni a világot. Aj, már Istenem, halljanak már meg! Line, te ideig mennyit öltél meg kávé? Hát nem tudom. Eléggé sokat, nem számoltam, sajnos. Hát én se. Aj, na jó, még egy ópialma. Nagyon remélem, hogy legalább elég lesz az ópialma, már amúgy írtórod. Tényleg írtózatosan sokan vannak. Ebből lenne egy kicsit jobb kardom, vagy valami. Aj, gyerünk. Gyerünk. Ott a világ! Hol vagy amúgy? Felrobbant az egyik! Hol vagy, nem is látlak. Feljöttem egy hegyre, annyian voltak, fellögdöstek ide. Annyi... Úristen, mennyien vannak még.
Jó, segítek neked. Felrobbant az egyik. Dolgozzunk össze, akkor én segítek neked ezeket megölni, aztán így együtt megöljük az összeset. Próbáljuk meg becsalni őket ebbe a gödörbe. Jó. Én ütöm őket szépen. Jó. Amúgy már, már itt kevesen vannak. Jó, ezeknek annyi. Ujjaj, ezek még jönnek. Tudom, de ezek már gyengébbek. Nem is, ahogy látom. Ja. Vagy nézem. Jó, egyre kevesebben vannak. Aha, ja, kevesebben vannak. Mi van tehén? Ennyi volt? Ennyi volt a nagy hadseregednek? Nem azért, de nem volt túlságosan extra dolog. Hú. Úristen. Ne, hát már nem is örül annyira. Hát, nem kellett volna velünk üzened. Hát ez az, erre számíthattál volna amúgy, hogy mi azért nem vagyunk olyanok, hogy izé segítünk az embereket legyőzni, meg ilyenek. Haj, Istenem line. Haj, most vannak. Meghaltok, sokkal erősebb vagyok. Hát ez biztos. Jaj, na jó van. Öljük gyors őket, valahogy fejezzük be. Gyerünk lány, gyere gyorsan, öljük meg őket. Gyorsan öljük meg őket. Ezek a lövöldözős tehenek, ezek nagyon-nagyon. Jaj, nekem támadt a tehén! Nekem támadt a nagy tehén! Jövök. Gyerünk, oké, öljük meg. Nem érdekel, öljük meg a nagy tehenet. Öljük meg a nagy tehenet valahogy. Gyerünk! Úristen, még mindig annyi tehén van amúgy. Írtó sokan vannak, de hát csak legyőzzük valahogy ezt a tehenet. Hogyha szerintem legyőzzük őt, akkor csak nem öl már a többi, vagy nem tudom. Remélem, na gyerünk. Jaj, lány, nem téged. Be kell OP-znom. OP-zi voltan, én addig ölöm. Gyerünk, fakarddal próbál engem ütni, vagy nem tudom. Jaj. Jaj, de még itt spawnolt le egy csomó tehenet, ezt te is látod? Nem tudom, ezek nem voltak idáig is itt, nem? Nem tudom, szerintem valami varázserő lehet abban a fakarddal. Uram, atyám, de nagyon-nagyon fáj a kezem. Oj, ne már. Öljük már meg azt a tehenet valahogy. Gyerünk. Gyerünk, gyere lány! Ki se tudok jutni! Csak őt öljük, hagyd a teheneket! Hagyd a többi tehenet, csak őt támadjuk meg, gyerünk! Jövök! Gyerünk! Állj meg, hogyha bátor vagy! És ne menekülj! Na! Megállt, jól van, de hát folyamatosan OP-almázik, gyerünk, üssük! Üssük! Próbálj meg lepépézni ketten! Haj! Ketten könnyen fog menni! Tudom, csak már nagyon-nagyon fáj az ujjam! Nagyon-nagyon sokat izé PvP-szünk most! Ennyi szerintem még nem is PvP-szünk egy videómba se amúgy ráadásul. Ó, Istenem, gyerünk! Jó. Gyerünk lány, csak rá menjünk, csak őt öljük. Ajaj, kezd fogyni a HP-m. Jó? Oké, beopialmáztam. Gyerünk. Öljük már meg, ne szkizéld a teheneket, hajj már meg! Istenem! Mennyi HP-ja van még? Nem tudom, hogy mennyi HP-ja van. Utálom ezt. Hajj már meg, itt PvP-zünk ellene. Egy csomó ideje. Végre, öljük meg, valahogy. Ó, Istenem! Tehén! Add fel magad! Add fel magad, te buta tehén! Buta vagy tehén! Gyerünk, öld, lőd lány, mindjárt meghal! Mindjárt meghal, gyerünk! Együttés! Meghalt! Ez az! Meghalt! Végre! Még él ez a pártén, ezt öljük meg! Ja. Húristen! Húristen, de nagyon fájdalmas volt ez a PvP! Nagyon sokáig bírta! Hú, amúgy még biztos rengeteg tehén van, megnézzük! Hát itt azért még elég sok van. Aha. Ezeket is megoljuk, vagy inkább menjünk el innen. Hát szerintem akkor már nagyjából fejezzük be, nem kell mindet megölni, de amelyiket még így megtámadnak, azokat gyors intézzük el, hogy addig se legyenek nagyon nagy veszélyre, úgymond és hogy az emberek számára ne jelentsenek veszélyt. Mondjuk még rengeteg van ott. Na jó, ezeket gyors felépézzük le, én azt mondom. Ha ezek gyors, már nem lesznek túl nehezek, mert nem spawnolnak végre. Ja. Srácok, azt a rohadt. Húristen, na ennyit szerintem nagyon-nagyon nem PvP-ztem nagyon rég. Húristen. Na jó, oké, királyság. Ami már tényleg nincsen sok, már csak tényleg pár darab van. Jó, ezt is meg még ott pár embert a karámban. Szia! Ja. Ki írta, hogy szia? Ott van valaki. Emberiség vezetője. Emberiség vezető, csá! Hello, jaj, bocsi lány. Szia! Jaj, várjál, csak ölöm a zombikat. Nagyon kedves, hogy ide jöttél, miközben mi öljük a gonosz zombikat, vagyis a zombi teheneket. Meghaltak? Ott van szerintem még egy. Szerintem igen. Ott van nem, még egy. Nem, ott még van. Egy darab. Hú, megvan-e. Na várjál, itt van valami emberiség vezetője. Köszönjük, hogy megölted a teheneket. Na, hoppá. Megköszönte valami emberiség vezetője. Valami isten? Hát nem tudom. Hát valami, gondolom valami nagyfőnök, vagy nem tudom. Sokszor vertek meg minket.
Hát azt elhiszem, nem tudom, de ezek a telnek nagyon őrültek voltak, vagy fogalmam sincs. Minden kedves emberiségvezető, akkor álljál mellém, meg tartottak rabszolgaságban. Hát igazából mindegy, jól van, megöltük őket, ennyi. Srácok! Hú, köszönöm szépen, hogy itt voltunk velünk ebben a videóban, hogy tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és írjátok le a kommentben, hogy szerintetek jól tettük-e, meg jól cselekedtünk. Hát ja, kemény volt, na mindegy. Találkozunk legközelebb, és remélem, hogy jól éreztétek magatokat, és akkor itt volt velem Line. Hello, hello! Sziasztok!